Szevasztok, anyaszomorító. Én vagyok 3 darabhoz, a legnagyobb afroamerikai ezen a betyáros vidéken. Csekkoljátok az új videómat, a Potato Songot. Give it up for the homeboys! Yo! Yo! Huh! I walked down to the chamber for some potato, but there was no fucking potato. Hey yo, motherfucker! Hey yo, fucking potato. I walked down to the supermarket for some potato, but there was no fucking potato. Hey yo, motherfucker! Hey yo, fucking potato. Expose the street to the big potato, potato. If you feel you're fucking big, your motherfucker gone. Also need to be big. Oh yeah. Yo, big. Just big. Szevasztok, Jamie vagyok. 19 éves, kaliforniai srác. Szeretem a hotdogot, a PS3-at és a Transformers-t. Ezen kívül, hát, emésztési problémáim vannak. Sűrűn használom a WC-t. Tehát a járgányom ez a öreg darab Lada Niva. Szóval, hát a kocsimat arra használom, hogy átugorjak a haverokhoz, lanozni, vagy valami ilyesmi. Tehát, kérlek titeket meg a tévé, pékeljétek ki a verdámat. És most megyek, mert rám jött a... hát a... I don't care about nothing, man. Yeah, hey, 'cause I got high, because I got high, because I got high. La da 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 da. I was gonna go to class before I got high. I could have cheated and I Jaj, mi ez a tragacs? Mi a fene ez? A mindenit! Atya úristen! Oh! Gyerünk, menjünk Jamiehez! A kutyafáján! DJ! Hello. No fene! Bocsi bátyó, ez csak egy tréfa. Jaj, csak vicc! Ha. Gyerünk, nézzük meg ezt a lócitrom. Oké, zsoké. Szóval, ez a kocsim, és nézd, utálom, mert mindig ki kell nyitni az ajtót. Így. Értem, ez rossz. Értem, ez egy fene rossz érzés. Nézzétek ezt a trágyadókat. Igen, ezek a gombok nagyon bének. Tessék. Király! Amikor be akarod indítani a motorot, akkor be kell rakni a kulcsot oda. Jól hallom, szabad? Valóban? Be kell tennem a kulcsot? No, Holly. Hagyj! Megyek és kipékelem a verdádot. Itt a bádogod. A macska rúgja meg! A macska! Menjél haza, te rostrom! Jézusom! Uramisten! Hogy néz ki? Mi ez a roncs? Mi?
mondtál nekünk, testvérem? Isten, Ezt mi nem tudjuk. ez egy gonosz dög. Ó, nem! Jaj! Ez egy szörnyeteg, egy vádolt doboz. Szóval, Digi úr, mi az ötleted az elektronikus berendezésekre? Anya szomorító. Tehát, az ötletem a következő. Egy Mega Intel processzoros megakomputert teszünk bele, és természetesen betyársak kábel. Tehát sündisznó, mit terveztél a karosszériával? Anya szomorító. Kipékelem csillogós festéssel és csini matricákkal. Oké, de ne vércanga. Jók lesznek a kerekek? Anya Nekem egy szomorító. személyre szabott ötletem van James számára, mert tudjátok, emésztési problémái vannak. Tehát ki fogom pékelni egy hordozható budival! Jó, igen, jó vagy, haver. Igen, Jó testvérem. testvérem! Yeah. Kibaszottul okos vagy. Akkor én meg teszek egy kábelt a WC-be. És most munkára, négerek. Jó, Anya gyerünk szomorító. srácok, dolgozzunk! Gyerünk, pékeljünk!